Ha most vásárolsz egy PGDN-es terméket, akkor kapsz mellé egy Átlam aláírt ajándékkártyát is. Szeretnétek ingyenes PGDN-es termékeket nyerni, akkor nincs más dolgotok, mint bekövetni a Insta és Facebook oldalamat, ami ott van a képernyőn, de amúgy a leírásban is ott van. Ott bekövettek, és talán olyan a havi, két havonta egyszer szoktam általában nyereményjátékokat tartani, és ezeken az oldalokon mindig kaptok infót a legújabb videóimról, és néha én is szoktam kiposztolni mondjuk kisről, meg ilyenekről a képet, szóval megéri követni. Szeretnél király és hasznos PGDN-es termékeket venni, akkor a leírás legfelsőbb kell kattintanatok, ott rámentek a shoppos linkre, és ott kedvetekre tudtok válogatni bármiféle termékek közül. Rengeteg van, szóval jó válogatást. Esetleg a történetes videóimat szereted, esetleg az iskoláskat, esetleg a túlélő sorozatos videókat, esetleg a küldetéses videókat, vagy talán azt, amikor más videósokkal vagyok együtt. Tudjátok, rettentő sok csatornám van, összesen 4 darab, ha esetleg valamikre nem vagytok feliratkozva, akkor azt mindenféleképpen tegyétek meg, különben le fogtok maradni eléggé sok videómról. A képernyőn látjátok minden ilyet, de a leírásban is ott van. Nagyon szépen köszönöm annak, aki esetleg ezt megtette. Nálom mindenki, sziasztok, srácok, én Derek vagyok, és itt vagyunk egy következő videóban. Nos, ugye? És igen, itt tartanám kicsit amúgy. Szóval, mint tudjátok, az előző videómban, ugye a Dani Gamer csatornámon, hogyha esetleg valaki nem lenne oda feliratkozva, akkor mindenféleképpen tegye meg. Szóval, ja, a Dani Gamer csatornámon ugye egy büfében dolgoztunk, ahonnan kirúgtak ma reggelre, ami eléggé rossz, és hát nem nagyon örülök neki. Szóval, ja, de mindegy, megpróbálunk majd normális új munkát keresni, nem tudom, hogy miért rúgtak ki igazából. Azt mondta a főnök, hogy muszáj megtenni, mert ő nem nagyon van más választása. Szóval, ja, de mindegy, igazából nem nagyon tudom kellene mit tenni. Ez van, ó, itt is van a büfés, jó van, hello, cső, szia, szia, hello, nem tudom igazából, az előbb te kirúgtál engem, szóval nem nagyon örülök, hogy itt vagy, de mindegy, mondjad nyugodtan, főnök úr. Visszaveszel, vagy nem tudom, azért jöttél, remélem, hogy jó hírt hozott legalább. Szeretném megmagyarázni a történteket. Aha, hát jó van. Oké, okay, mindegy, jó van, nyugodtan magyarázod, de nyugodtan bejöhetsz, hogyha szeretnél. Tehát nyugodtan fáradj beljebb, minden. Én is úgymond ki lettem rúgva. Ki lettél rúgva? De te itt termettéget, hogy rúgtak volna ki? Nem tudom, de mindegy, gyere be nyugodtan. Nagyon jó, kis akkor neked addig adok kaját, mert még ma nem kaptál. Jó. Miért lettél kirúgva? Te is, nem tudom, ezt én nem látom. Úgyhogy el kellett adnom. Aha, értem. Tehát, hogy kirúgtak, tehát el kellett neked úgymond adod a éttermet, de miért kellett eladnod? Mert a csődhöz közelített a büfé. Hogy érted, hogy a csődhöz közelített? Tök jól álltunk úgymond a büfével, tehát, hogy egész jó volt, tök sok vásárló jött, meg minden. Igazából, szóval nem tudom, hogy miért állt volna úgymond a csőszén. Észrevehetted, hogy egyre kevesebb vásárló. Hát, ja, igazából kevés vásárló volt, de hát ahhoz képest igazából egész sokan jöttek szerintem, meg tök jól dolgoztunk, meg mit tudom én, meg ilyenek, szóval, ja, kicsikét ez így szomorú, de hát jó van, mindegy. Megbocsátok, de lenne egy észrevétel, na, mondjad nyugodtan. Nem tudom igazából, srácok, én igazából úgy voltam vele, hogy akkor most egy új éttermet keresünk, vagy valami új kajádát, vagy bármit, ahol tudok dolgozni. Elég illegálisan működik a helyén lévő büfé. Aha, vagy giroszos. Aha, tehát egy giroszos dolgozik ott. Oké, okay, jól van. Adott nekem, mit adott? Walkie-talkie és fejkamera. Jó, most azt várod el, hogy megnézzem? Jó van, oké, okay, hát megnézem. Ezekre szükséged lesz. Jó, de hát ez így... Ezt ki mondta, hogy elvállalom. Tehát oké, okay, hogy ideadod. Mindegy, jó, leveszik egy gyémánt szettet, az úgyse fog kelleni. Kaja kell. Van kajám, nyugi, van kajám most. Na, jó van, büfés, köszönöm szépen, nyugodtan akkor menjél ki. És akkor mit tudom én, majd találkozunk itt, vagy tolmit, akkor jó, köszi. Jó van, na, hozom a kutyámat, hogy kicsikét normálisabbnak tűnjek, legalább így vásárlónak. Jó, nézzük meg akkor az új gíroszost, aki ott van, bár nem tudom, hogy miért velem nézeti meg. Miért nem, mondjuk őt már igazából ismerik. Ja, mindegy, jó van, van benne azért kis logika. Na, akkor nézzük meg gyorsan a büfét, hogy vajon mi lehet ott. Menjünk oda vásárlóként, aztán maximum később visszajövök másképpen. Jó napot! Jó napot, hello, az eladó, cső! Jó napot kívánok, de amúgy nem azért, de mint vásárlónak nem így kéne köszönni, hogy cső, hanem mondjuk jó napot, vagy szép napot, vagy bármi. Mindegy, inkább nem ízélek bele. Bajod van? Hát igen, bajom van, hát nem így akarnám, hogy köszönj. Na mindegy. Mit lehet önnél kapni? Sevasz, egyél itt, mert minden itt készül, nagyon egészséges sá. Hát ez gyönyörű szlogen. Na jó, van, mit lehet itt kapni, eladó úr? Kíváncsi lennék rá, mert szeretnék valami finomat enni, gíroszt. Jó, akkor kérnék egy gíroszt, mehet bele minden, amit csak akarsz. Köszönöm szépen. Na, nézzük már körben, úgyhogy mit csinál. Mi a? Na jó.
Mennyi izé van itt? Miért van itt ennyi állat? Meg kutya? Meg minden. Na ez nagyon durán mocskos ez a izé étterem. Na jó, váltok, majd én ide biztos, hogy vissza fogok jönni majd valami komolyabb erőkkel. Lehet, hogy elhívom a rendőrt, vagy valami. Mindegy, majd meglátjuk. Na, oké, készen nekünk a gyrosz, ezt igazából megvárjuk, én egy teljesen átlagos vásárló vagyok. Amúgy srácok, tetszik az új bannere a PGT Donny csatornának? Írjatok le nyugodtan a kommentbe, szerintem nagyon-nagyon király lett, nagyon-nagyon bedesz, szóval ja. Ja, igazából írjatok le, hogyha tetszik. Na, kis, tessék, addig adok neked még egy kis kaját, mert minden. Na, odaadta nekem a izét. Sült csirke, itt van. De ez egy kis, adjad. Ez egy átlagos kis sült csirke, nem adjad a pénzt. Kajak pénzt nem is hoztam magammal. Ó, nem már. Ezt így hogy? Ezt így hogy kéne nekem megcsinálni? Nem is hoztam magammal a pénzt, na várjátok. Mennyibe kerül, uram? Add a kutyát. Milyen? Biztos, hogy nem adom a kutyát? Na, szóval elhitted. Na, menjél a kutyámtól? Na, menjél a kutyámtól? Mi az, hogy add a kutyát? Na, figyelj. Adok neked egy gyémánt sisakot cserébe, jó? Oké? Ez úgyis nagyon-nagyon sokat ér, szóval jó van. Na, tessék. Azt megkapod, úgyis visszerzem majd, szóval mindegy. Na, gyere szépen kis. Na jó van, eléggé sok szabályt, mint a törvényt, ez is kérem szépen a izét. Ez a izé, mi annak a neve, ugyanaz a könyv, nem? Jaj, megütöm mindig véletlen, bocs. Jaj, na, szóval ez a panaszkönyv, nagyon jó. Szóval, úgy köszönt nekem, hogy csá, és eléggé gonosz volt, plusz koszos az étterme. Mi az? Úgy írjál bele, te barom. Mi van? Jó van, mindegy, nem érdekel. Beleírtam. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt kajálhattam. Nagyon rossz volt. Szia. Menjél. Haj, de csodálatos. Na jó van. Srácok, ki kell derítenem, úgyhogy mi folyik itt, mert egyszerűen undorítom, hogy amit ezt csinál. Ez eléggé, hát igen, eléggé szabálytlan ugyanúgy. Szépen beírtak itt. Jaj ne. Jó, oké. Kö. Jaj ne, jó, oké, bezárta. Oké, ezt tanul, hogy be fog izélni. Ne, csak ne vegyen észre, könyörgöm. Jó, oké, kimegy? Mondta, hogy kimegy, jó, kiment, oké. Nézzünk körbe, mi van itt? Soha le nem bomló szalvéta. És ezt már nem bírom kinyitni, vagy most mi van? Ah, jó, kibírtam. Mi ez? Koszos konyakés. Jó, koszos kés, ezt szépen felrőzítjük a fejkameránkkal, itt egy koszos kés. Műhús, nem is igazi hús. Műhúst ad nekem? Meg son, jó, nem érdekel, hívjuk a rendőröket, ebből így elegem van. Rendőr úr, jó napot kívánok. Nos, itt van egy étterem, amit nemrég zártak be, ahol dolgoztam, és most ott nyílt egy új gyroszos étterem, és nem hogy rosszabb, nem, ott borzalmas, tehát, hogy egyszerűen olyan körülmények vannak ott, műhúst adnak nekem, műhúst, soha nem bobló szalvéta, és egy csomó kutya van ott az étteremben, meg ilyenek, szóval ez nem túlizés, úgy azért majd megyünk a csapattal. Nem akar követni, vagy valami köhö. Ja, meg még köhög is ráadásul amúgy. Szia. De nem akar követni, vagy valami? Esetleg, hogy oda vezessem, vagy akár nem nézi meg maga, vagy bármi. Nem tudom, mindegy, én erre számítottam, de hát mindegy, köhö, most mi? Jaj, tényleg, ki beszél? Van, jaj, walkie-talkie-ba. Haló, mindjárt jövök, rendőr úr. Haló, szia, na, bocsi, elfelejtem, nem tudtam, hogy ezért te beszélsz a walkie-talkie-n. Bocsi, elfelejtem, hogy van walkie-talkie-m. Na, igen, átnéztem a éttermet, eléggé durva. Tele van kutyákkal, meg soha nem bombló, milyen szénnel éget. Nem tudom, azt nem néztem meg, mindjárt megnézem, várjál. Itt a háttérben kiütöm ezt a cuccot. Aztán megnézzük, hogy mivel éget. Faszénnel éget, tehát még a szén se normális. Műhúst adnak, össze-vissza kutyák vannak az étteremben, az a legrosszabb, tudom jól. Na, ez a beszéd, szóval nem akarnál jönni, vagy valami? Nézd meg a könyvet, milyen könyvet? Milyen könyvet nézzek meg? Hogy érted, milyen könyvet? A japán az üres volt, én írtam csak bele. Én voltam az első, aki beleírt, szóval, ja, várjál. Kitörölte? Mindjárt megnézem, várjál. Jó, akkor nézzük meg, hogy kitörölte, mert eskü lehet, hogy kitörölte. Itt van? Nincs itt. Nézzük meg. Kitörölte. Na jó, kiégek rajta, még ezt is kitörölte. Hát, de mi ez? ez úram, hogy semmi, ez éttermes. Na jó, figyelj, van neve a könyvnek? Nem tudom, nem volt szerintem. Nem néztem meg, de szerintem nem volt neve. Fogalmam sincsen, nem tudom. Mindegy, ez fontos, figyelj, ez tényleg nagyon gáz, amit ők csinálnak, szóval ezt valahogy be kell záratni a szétteret, vagy nem tudom. A rendőr azt pedig adózik. Nem tudom! Honnan tudja milyeneket? Én honnan tudjak? Nem tudom, honnan tudjam? Mit kell megnéznem ahhoz? Mennyi pénze van kb? Megnézem, jó. Na, nézzük meg, hogy mennyi pénze van. Itt van?
Úristen, 20 000, úristen, mennyi pénze van, tele van 20 000 forintosokkal. Eléggé sok pénze van, tele volt 20 000 forintosokkal, hé. Na már észrevett, észrevett, meneküljünk, menjünk a rendőrségre, ott nem bánthatnak már, rendőrség. Nagyon jó, oké, itt vagyok, itt már nem lesett bajom, ennyi volt, ne, mit utogetsz? Álljál, itt a rendőr, lát mindent a rendőr, szóval, én nem csinálom a helyedbe, hallod, álljál meg. Állj, mit csinálsz? Ütögeted a kutyámat? Na jó, ez már nagyon a végső határ, amit csinálsz, csak szólok. Rendőr úr, kérem, szóljon már rá, hello. Na, azért mondom, szóljál szépen rá. Vagy valami, feljelentem. Engem jelent fel? Mi az, hogy engem jelentesz fel? Na jó, rendőr úr, kérem, mondtam már magának, hogy mi a probléma izével. Szóval lop, nem csináltam semmit nem vettem ki, egy. Kettő, az ő étterme nem adózik, koszos az egész étterme, faszén eléget, nem lebomló szalvéták vannak ott, kutya van az összes a kaják között, mű kaját ad, stb. Ilyenek, ja, és a panaszkönyvet, amiben írtam, kitörölte. Szóval, na akkor két választás van. Szóval igen. Mi akkor az a két választás? Csak szólok, hogy ez le... Ja tényleg, felvételre van véve. Itt a 1 milliós bünti. Na, 1 milliós bünti a izének, gyíroszosak, remélem. Rendőr úrom, hogy itt van a fejkamerám, ami mindent rögzített, vagy bezárás. Hallod, mit veszed el? Add vissza! A rendőr úr ellopta, amit önnek adtam, ellopta az én tulajdonomat. Úgy van. Nagyon jó. Na szóval, igen, személy, hogy bezáratják az étteret, mert izé. Ja, meg amúgy oda mentem az étteremhez, és úgy köszönt, hogy csá, meg mit tudom, hogy húzzá innen, meg ilyenek. Rendőrkém. Azért el se hagynám, hogy így beszéljen erre egy rendőr úrral. Szóval, ja, én valamit tennék ellene. Szerintem vigyázzá magadra. Aha, most, mert na, látod, megfenyegetett egy rendőrt, én ezt nem tenném. Na, azaz, úgy van, szépen kövesse, úgy van, kapja el. Úgy van, most miért engem követ? Most miért engem, na, azért mondom, kapd el, rendőr úr, kapd el, azaz, úgy van, jó, szép puka, ez az, jó, üldözi, oké. Okay. Jó van, oké, okay. elkapja, aha, jó van. Ja, oké, na mi van, most meg is jólít, nem már, szegény büfés, na, én, figyelj már ide, oké, jó van, ennyi volt, oké, értem, hát rendőr úr, ez szép volt, meg minden, de nem tudom, azért kicsit ezt szúzásnak tartom, de mindegy, az étterme amúgy ott van, nem, oké, az étterme amúgy itt van, hogyha esetleg érdekli, nyugodtan nézze át, vagy nem tudom. Na mindegy, srácok, hát akkor ennek a videónak így ennyi volt. Majd megnézzük, jó, rendben van. Hát akkor srácok, ennek a videónak akkor így ennyi volt. Köszönjük a jelentést, köszönöm, de nem tudom, hogy minden ide vezetem akkor. Itt van az étterem, mert látom, hogy nagyon követ. Itt van az étterem, itt vannak a problémák, nyugodtan nézzen körbe meg minden. Aztán, ja, ez már igazából többé az ön dolga. Nagyon jó, oké, srácok, visszamegyek, nem tudom, hogy a büfés az ott lesz-e valahol. Nem tudom, de igazából szerintem, várjál, büfés, ha ott odavógítom ki a dolgot amúgy? Vagy nem tudom igazából, hogy ezt ilyenkor hallod, de igen? Jó, rendben, akkor király, akkor nem is kell neki elmondanom. Jó van, srácok! Szánalmas, hát eléggé az. Na jó van, srácok, kirúgattunk egy büfés, mert eléggé durva volt. Na mindegy, reméljük, hogy majd kapunk új állást, megpróbálunk majd szerezni. Írjatok le, hogy szerintek mit kéne, hogy dolgozzak a kommentbe, és akkor majd meglátjuk, hogy mit tudunk találni. Köszönjük, hogy jutottak valamivel a videóban, hogy tetszett, dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornámra, és most a videó végén majd látni fogtok egy videót a Dani Game csatornámon, azt mindenféleképpen nézzétek meg, mert nagyon király videó lett. Szóval, ja, azt kérlek, csekkoljátok le, meg ez a videó után kezdjük a következő videómat a Dani Kalandok nevű csatornámon, ott találkozunk. Én Dani voltam, köszönöm szépen a figyelmet, és sziasztok most!